Sziasztok! És most, amikor valaki rám, nem igaz, örülök csak. Várja már, tettetek! Amikor a szomorú szakítok velem, én nézem. Nem barát, senki nem barát. Tudom, mit csináljak vele. Ezen a kocsival nem fogom érdekelni, hogy gyorsan, nagyon gyorsan fogom menni. És hátra, akkor már meg fogom mutatni, hogy nagyon gyorsan fogok menni. Van Bugatti, van Mercedes, Nissan, a Mercedes nem biztos, hogy majd megnézem, és leírom a kommentben, jó? Bugatti, Nissan, BMW, sok, majd meglátod. És van benne valamilyen Ford, például még mit tudom én. Várjál, megmutatom most. Bottasos, mit csinál? Miketesen velem. Na, figyelj. Hova? Igen. Na, gyere, 101 autó. Uramisten, nem is tudom. Figyelj. Írjatok a kommentbe, hogy valamelyik láttok, hogy lesz egy ilyen ilyen. Figyelj. Audi is van. Bocsánat, előtt nem mondtam. Hidd el, hogy van Bugatti, meg megláttok. Na, itt van a BMW, itt van Mercedes. Bocsánat, nem. Mindjárt lesz a BMW, vagy a Mercedes. Nagyon gazdag volt, amikor itt a Bugatti. Na, mondtam. Milyen szép autó van. De lányok, nem vagyok a lányok, akkor eladom. De nem. Ha valaki a lányokat kell a milyen szép autó. Meg se próbáltam, de jó lenne, hogy megpróbálnám. Képzeld? Írjatok a kommentbe, hogy melyiket tetszik. Viszlát, boldog karácsony, de bocsánat. Írjatok a kommentbe, hogy 2 rész